Bihar Nagybajom község Hajdú-Bihar megye délnyugati részén, a Nagysárét szívében, megyeszékhelyünktől 60, Nagyvárattól 65 kilométerre található. Soha nem volt könnyű a mindennapi megélhetés ezeken a tájakon, ám a bajomiak küzdeni tudása és elpusztíthatatlan tennivágyása minden nehézségen át segítette a helyi embereket. Így nézett ki Szűcs Jándor, a leghíresebb bihar nagybajomi, aki néprajztudós és író, és az intézmények elnevezése az hozzá kötődik, tehát Szűcs Jándorra az általános iskola, meg a művelődési központ is. Sándor Szűcs, który się właśnie w tym domu urodził, był etnografem i pisarzem. Az itt élők amellett, hogy páratlan kincsként tisztelik őseik értékeit, az elmúlt évszázadok rájuk hagyományozott örökségét, nyitottak az újkor kihívásaira, a modern világ által nyújtott lehetőségek hasznosítására is. A 21. század eddigi éveit az újabb nehézségek felbukkanása mellett mindinkább az átgondolt fejlesztések, a település arculatát szépítő és a gazdaságosabb üzemeltetés szolgáló korszerűsítések jellemezték. Ember lelkű földeken sétál gyöngy tekintetem, titkos madárra sűrű beszáll. Ha érthetnélek süllyedő, ólom szívű múlt idő, elmondanád, hogy van hazám. Az alvóval álmodom, a téllel nem barátkozom, ingyen kabátom, lélek ruhám. A város látó ablakon, a holnap csendben átosul, felhő világban sincs hazám. Felhő világban sincs hazám. Ágyam bánat, alszom félelemmel, összevújó szajha bűnömmel megint. Látlak tiszta fátyol képzeletben, nem talállak átkozott törvény szerint. A megváltás, ha útra kép, szívünk városába ér, békés hajókon, széles Dunán. A bánat földről fúj a szél, sétálunk csak könnyedén, ember világban légy hazám. Ember lelkű földeken sétál gyöngy tekintetem, titkos madárral
sűrűbe száll. Ha érthetnélek, süllyedő, ólom szívű múlt idő, elmondanád, hogy van hazám. Van hazám. Nem kapott, lábbal egy őrült nagyot bele. Ez az, hú de jó. Nagy levegő is, akkor küldte. Oké, mint a pályó. Köszönöm. Thank you.
szenvedély, mely a téli fagyban is visszatér. Mindig új tavaszt vár és jót remél, hogy fele az, hogy él. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább. Hogy szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát. Bár csak értenénk a múlt intő szavát.